Rendhagyó módon indult a tavasz 2021-ben a János Somorja számára. Zöld mezben fogadtuk, elvileg hazai pályán a Győr-Szent Iván, de ez a pálya Mosonmagyaróváron egy műfüves pálya, ez a forduló pedig még egy őszi forduló, a 15. mivel ezt nem lehetett ősszel megrendezni. Mi voltunk inkább a találkozó esélyese, hiszen a negyedik helyről vártuk ezt a mérkőzést, míg a Győr-Szent Iván sereghajtó volt a megyei első osztályban. Tavaly is csak egy mérkőzést tudott játszani egymással a két csapat, Győr-Szent Ivánon 1-1 lett a vége, akkor 19 forduló után véget is ért a bajnokság. Gyorsabban melegszik fel a vendégcsapat, igaz az első lövésre is 23 percet kell várni, Lenhardt próbálta meg kapura tenni, elment keresztbe a löket. Egy perccel később megint egy vendégakció, Tüskének kell hárítani a vadász zicserét, egy kicsit állva hagyták a védelmünket a vendégek. Talán a hideg időjárás, talán a műfő az, ami egy kicsit blokkolta a János Somorját az első fél órában. Aztán, ahogy ez eltelik, egy visszatett labda után megvan az első hazai helyzet, kerékgyártó lőtt mellé, Tóth készítette le a labdát. 38. perc, János Somorjai szöglet, és nem helyzet alakul ki a dologból, hanem egy sajnálatos sérülés miatt kellett hosszú percekig megállítani a játékot. Tóth Kristóf arcon találta az ellenfél védőjét, Litresicset. Nem láthatta, hogy érkezik a hátvéd, hiszen hátulról jött. Litresicsnek végül is eltörött az orra. Erősen vérzett is, ezért mentőt kellett hozzá hívni. Tóth pedig utólag sárgalapot kapott az esetért. Az első félidő utolsó percében járunk. Majdics kis szerencsével vissza tudja húzni középre a labdát. A hátvédek pedig Borsodi elé tálalnak, aki a kapu közepébe vágja. Talán Litresics kiválását nem sikerült azonnal megoldani a vendég védőknek. Ami a lényeg, 1-0-ás előnnyel vonulhatott a János Somorja, melegedni és pihenni az első félidő után. Itt látszik, hogy Szabó mindent megpróbál, hogy ne lehessen középre tenni a labdát, és a hátvédek 6-6-os közreműködése is kell ahhoz, hogy Borsodi megszerezze a vezetést a JSC-nek. 1-0 tehát ide. Alig kezdődik el a második játékrész. Halász íveli középre a labdát, Vadász pedig érkezik. Nagyon gyorsan egyenlít a Győr-Szent Iván, nem ilyen második félidős kezdése számított a János Somorja. Nagyon gyorsan kijön a gödörből a vendégcsapat, bár vitatott szituáció volt, az asszisztens először mintha lest jelzett volna, de aztán Péter Gábor játékvezető a középpontra mutat. Megcsúsztatják a beadást a vendégek, a miénk talán egy picit lemaradnak, Vadász pedig habozás nélkül bevágja a hosszú oldalra. 1-1. Nem sokáig vezettünk. Ezek után pedig fokozatosan átveszi a játék irányítását a kék-fehér együttes, ezúttal a vendégcsapat. Bár Szabó nagyon messze lő a kaputól, Bieder beadása után. 4 perccel később Stefanics és Lenhardt játszik össze. Utóbbi megkeveri egy kicsit a védőket a 16-oson belül. Tüskének kell közvetlen közelről hárítania. Aztán bele is sérült a védésbe, meg is kellett állítani pár pillanatra a játékot. Nagyon közelről jött a löket, Tüskében egy kicsit bennmaradt az ütés, de ami lényeg, hogy hárította Lenhardt közeli bombáját. Egy óra játék után Majdics kap egy jó labdát az ellenfél 16-osának előterében, de hiába a jó cselek, a hátvédek végül is tisztáztak előle, lövésig sem jutott el. Egy előrevágott labda látszólag csak úgy vaktában, és a mieink hozzák nehéz helyzetbe magukat. Kantó teszi hátra, és Tüskének bizony ki kellett lépni a kapuból, hogy ne induljon meg ezzel a Győr-Szent Iván. Amikor éppen az ellenfél nem aktív, akkor mi hozzuk őket helyzetbe. Ez történik Tüske kirúgásánál is. Stefanics lő középről, ezt még sikerül hárítani, a kipattanót azonban Vadász bepofozza. Az ellenfél támadója dupláz, a Győr-Szent Iván pedig megfordítja a találkozót a 81. percben. Nagyon kevés volt már hátra, és ami aggasztó, hogy momentumai sem nagyon voltak a János Somorjának a második félidő során. Takarásból jön az első lövés, de középre ezt Tüske még kiüti. A hátvédek azonban nem tudják megakadályozni Vadászt abban, hogy megszerezze a második gólját a találkozón. Nagyon visszaesett a János Somorja játéka a második játék részre. Egy szöglet még belefér a lefújás előtt, ezt Gál fejeli a léc felé, talán be is fért volna, de Szabónak nem okozott problémát, simán lekapta. Elsősorban a második félidei játékának köszönhetően győz a Győr-Szent Iván, talán a tabella alapján nem ez lett volna a papírforma,
a János Somorja, tehát vereséggel kezdi a tavasz, de így is marad negyedik, a Győr Szent Iván pedig egy pozíciót javítva előrelépett a 15. helyre. Jövő hétvégén, 21-én ismét hazai mérkőzést vív majd a JSE, akkor a Vitnyér együttesét fogadjuk. Nagyon örülök neki, hogy győztesen tudtuk elhagyni a pályát. 5 ponttal fordultunk rá a tavaszi szezonra, régen nyert a csapat utoljára, és egy nagyon kultúráltan jó játszó ellenféllel találkoztunk. Csapaton maximálisan betartotta a megbeszélteket, rendkívül nagy akarattal és hittel játszottunk, és a második fél időben jó egyéni teljesítményeknek is köszönhetően meg tudtuk fordítani a mérkőzést. Történt egy súlyos sérülés a mérkőzés során, játékosunknak mielőbbi jobbulást kívánunk, Somorjának pedig további sok sikert kívánok a bajnokságban, illetve magunknak is. Sajnos ez nem úgy sikerült, ahogy ezt elterveztük. Az egész mérkőzésen rendkívül enerváltan játszottunk, rendkívül rossz döntéseket, lassan gondolkoztunk, úgyhogy erőben abszolút fölénk nőttek, úgyhogy nem is tudok nagyon mit mondani. Gratulálok a Szent Ivánnak a mai győzelemhez.